Most pedig következzen a Tahitótfalu pátymérkőzés, megéri velünk maradni. Megéri bizony, hiszen egy elég látványos, feszült mérkőzést játszott egymással a két csapat. Minden továbbit a következő percekben. Megmutatunk önöknek, bordó szerelésben íme a hazai Tahitótfalu csapata, amely együttes a 11. helyről várhatta ezt a találkozót. Páty valamivel jobban állt. A vendégek, a kékmezes vendégek a 6. pozícióban álltak a mérkőzés előtt. Itt pedig Tahitótfalu vezette az első akciót. Vas Gergő lódult meg a labdával. Súlyog Barnabás azonban szabálytalankodott vele szemben. A játékvezető pedig szabadrúgást ítélt Tahitótfalunak. Mely mögé? Szíj Krisztián állt oda, Súlyog először és másodjára is védeni tudott. Tahitótfalu kezdett tehát jobban. 9 pont volt egyébként a két csapat között a különbség. Ugyebár Pátya 6. helyen állt a találkozó előtt. És ezúttal is egy Tahitótfalui próbálkozást tudunk megmutatni. Aki pedig a lövést végrehajtotta, az Szíj Krisztián volt. Hát jóval aktívabb egyelőre a hazai csapat, Pátynak gyakorlatilag momentuma sincs a mérkőzés elején. Súlyoknak kellett ebbe is belevetődnie. Hát jóval veszélyesebb bizony Tahitótfalu. Na, és akkor íme egy vendégpróbálkozás, bár hogyha lesz belőle, mindjárt meglátjuk, lesz bizony! Józsa Zoltánnak kellett belevetnie magát a labdába. Hát, ő a termetéből adódóan azért ezt meg tudja tenni. Általában ezt jól szokta megtenni, hát ezúttal is. Nézzük, óriási lehetőség, Józsa! Hatalmasat védett Szabó Imre kísérletét. Hatástalanította Józsa Zoltán. Marad a 0-0. Jó kis mérkőzés, helyzetek itt is, ott is. Hát talán a nagyobb helyzet az Páty előtt volt most Szabó Imre lövését követően. Itt pedig másik Szabó, Szabó György. Tekerte kapura a labdát, de ez nem okozott különösebb gondot a Pátyi hálóőrnek. Az jó, 1-0-ra vezet Páty. Hát már amelyik csapatnak jó, a vendégeknek mindenképpen. Szabó Imre a 41. percben szerezte meg a vezetést Pátynak. Hát kissé talán elaludtak a hazai védők, ezt pedig kiválóan használta ki a Pátyi csapat. 0-1 tehát. Miközben Szíj Krisztián lövése, ez nem volt túlságosan veszélyes, Súlyog Barnabás könnyedén védett. Egyelőre Szíj Krisztián volt a legaktívabb a Tahitótfalui csapatból, miközben Urbanszky Krisztián lőtt kapu mellé. Ez már a második játékrész, és egy óriási Tahitótfalui védelmi hiba, Józsa Zoltán azonban javítja a védők tetszetoszaságát. Marad az 1-0-ás Pátyi előny, de föl kell ébrednie Tahitótfalunak, hogyha szeretne pontot, vagy akár pontokat szerezni ezen a mérkőzésen. Itt úgy tűnik, hogy legalább egy meg lehet, hogyha az a 11-es a hálóba kerül. A játékvezető hát könnyed csíppal befújt egy büntetőt, ezt nem láthattuk sajnos. Pontosan, hogy mi történt, Hunyadi Máté azonban befújta a 11-est, Szíj Krisztián pedig belőtte, 1-1. Finoman szóval sem volt elégedett a Pátyi oldal ezzel a büntetővel. De hát ezt már le kell nyelni, hiszen a múlt. Nézzük a folytatást. És ez is 11-es. Ez is 11-es, hát majdnem keresztbe lenyelik Hunyadi Máté játékvezetőt. Súlyog Barnabás volt az, aki hát Usain Boltot is lesprintelte 100 méteren, olyan lendülettel futott ki a kapujából. Tehát ezzel sincs mit kezdeni, büntető, és 2-1 már Tahitótfalunak. Szíj Krisztián lőtte a hálóba a második 11-est is. Egyébként ez az 56. percben történt, míg az első az 50-ben, tehát 6 perc alatt kapott két 11-es Tahitótfalu. Szíj Krisztián pedig mind a kettőt berúgta, azt mutatja, hogy erről nem tehet. Játékvezetőn kérjék számon, ő csak a dolgát végezte és mind a kettőt bevágta a kapuba. Hát egyelőre nagyon feszült mérkőzés, hiszen Pátyák nem nagyon elégedettek ezekkel a bírói döntésekkel. Miközben Urbanszky Krisztián lőtt kapu fölé egy szabad rúgást. Lehet nem a játékvezetővel kéne foglalkozni, hanem inkább a játékkal. Ez talán nagyobb eredményre vezetne, de hát persze könnyű ezt innen mondani, a játék hevében teljesen más a kép. 3-1, Szíj Krisztián. Hát nem csak 11 méterről, hanem mintegy 18-20 méterről is megy neki. Szabad rúgásból, hát 3 pont rúgásból
szerzett 3 gólt C. Christian. 2 büntetőből, tehát egyet pedig szabadrúgásból a 66. percben, 3-1-re vezet Tahitótfalu, és itt pedig Kerekes Levente kiállítását láthatják a 75. percben, de ezzel nem Tahitótfalu került ember hátrányba, sőt, még egy emberrel többen vannak a tahitótfalui futballisták, hiszen két vendégjátékos ekkor már rég kiállított a játékvezető. Amely nagyon-nagyon könnyű síppal fújdogált ezen a mérkőzésen, hát úgy osztotta a lapokat, mint Cukros néni a vattacukrot. Ez pedig egy óriási Józsa Zoltán védés, abból a bizonyos szabadrúgásból, amit az imént láthattak, szabálytalanságot. Abból volt ugye szabadrúgás, és Józsa Zoltán ezt tornázta fölé. A szezon egyik legnagyobb védése. Burbavinszky Krisztián lőtt kapura, Józsa pedig egészen elképesztően tornázta fölé a labdát. Hát nagyon kellő ebbe a Tahitótfalui kapuba. És íme egy újabb büntető, ez már a 3. a mérkőzésen, de ezt azután nem Tahitótfalu kapja, hanem szenvedi el. Itt pedig egy sárga lap, Vince Károly a 77. percben kapott egy sárga színű kártyát. Tóth Gergely a labda mögött, Józsa pedig megfogja. Hát elképesztő formában Józsa Zoltán. A második óriási bravúrja. Marad a 3-1 Tahitótfalunak. Latki László lódul meg a labdával, ő csereként lépett pályára. Először a kapusba, majd másodszor is a kapusba lövi Latki. Aztán a nézeteltérése támad Súlyog Barnával, de talán sikerült ezt neki megbeszélni. Még egy pátyi lehetőség, ez ezúttal már a hálóban landol. 3-2. Szabó Imre a 82. percben tovább kozmetikázza az eredményt, sőt, hát ezzel gyakorlatilag visszalőtte a csapatát a mérkőzésbe, hiszen egy gól már csak Tahitótfalu előnye. 88. perc, eldőlni látszik a mérkőzés, Latki László begurítja a labdát a hálóba. Tahitótfalu pedig pontot tett a mérkőzés végére. 4-2, ez maradt a végeredmény.